Üdvözlöm a kedves nézők! 2025 rendhagyó év lesz, ellenben viszont, bár nem szokásom, most mégis ingyen reklámot adok a Pink Sunset stúdiónak, ugyanis elkészítették és teljesen ingyenessé tették a Half-Life Alyx magyar szinkronját. Osztottam már meg egy-két sorcot ezzel kapcsolatban, ellenben ugyebár mivel nekem az a Questről való felvételem, ott térhangzás van, eléggé vízhangzik, aminek köszönhetően nem annyira élvezhető. Úgyhogy az ő kis demófilmjüket bevágom most, mindenki élvezze szeretettel, és aki teheti, próbálja ki. Annak ellenére, hogy annyit mondtad, ez egy vacak fegyver, nem is rossz. Amúgy a Vorti korábbról adott egy fejrákot Nasinak. Tudom, Rász, látom, hogy nem mozdul. Bum! Ismét van áram. Mi nem loptunk el semmit. Senki, nem láttam senkit. Bármi is ez, nem különösebben csípi a kombányt. Legalább ennyi közös bennünk. Nekünk van valamink, ami nekik viszont nincs. Nos, hamar rájönnek, hogy az apád nem fog beszélni. Majd rögtön viszik is agykiszívásra. Hát ne esd pánikba, vagy ha már pánikolsz, fejezd be! Nyilván tisztában van azzal, hogy bizonyította rendkívüli értékességét. Az Alyx Vance fogta az üzeneteimet. Jöjjön, lépjen be. Pszt, Alyx! Alyx! Légy résen! Valami felpiszkálta a PV-ket. Ez nem rutin razziának tűnik. Biztos minden rendben ment? Üdv, Alyx! Én Larry vagyok, örvendek. Legyen óvatos! Megállapodtunk, te nem nyújtod a nyelved, én meg nem lövöm szét. Neveket akarunk. Nem számít, mit látott, ki volt magával. Felvigyázók szerint a célpont közel a hatászónához. Elfogadva, Tokrit irányuló kilódatok frissítésen, T-3 másodperc múlva, visszolancia beoldva. Falvezetési 3, 2, 1. Felvigyázó! Itt Echo 4, közelségi adatot kérek az ellenről! Várom az adást! Művelet vége! Kivonást! Echo 7, kivonást! Gyerünk! Alyx Vance az! Tegye fel a kezét! Amie a helyén. Tüskék megerősítve, elfolytás aktív. Szennyező kontrollálva. Üdv, remek végre, üdv! El kell szállítani a dobozt, különben az egészből egy újabb Black Mesa lesz. Hát most meg azt mondom, készen áll. Riadó, földi egységek. Antipolgár eredetű invazív tevékenység. Válaszkód. Megtámad, elfolyt, kikérdez. Balesetet szenvedett. Vegye fel a headsetet. Figyelem! Kritikus életjelek. Orvosi ellátás szükséges. A magyar szinkron a Pink Sunset stúdió jóvoltából készült 2024-ben. Köszönjük támogatóinknak, akik nélkül a projekt nem valósulhatott volna meg. Gyémánt szintű támogatóink. Magyar nyelvű animációért alapítvány. Török István Krisztián. Platinum szintű támogatóink. Gyurkota Tamás. Arany szintű támogatóink. Tóth Erik, Sashalmi Márton, Gap Monster, Horváth Gábor, Márton Judit. Metal szintű támogatóink. Marosvölgyi István, Dávid Tibor, Hostyánszky György, Pázsit Dávid, Péter Gábor, Cserdi Attila, Elek Viktor, Mayer Martin, Labbanc Gábor, Kormányos András. Köszönjük és jó szórakozást kívánunk mindenkinek a magyar változathoz!